agyarnak lenni, tudod, mit jelent? Magasba vágyva tengni egyre lent. Mosolyogva, mint a méla őszi táj, nem panaszolni, senkinek mi fáj. Borogni mindig, mint a nagy jegyek, mert egyre gyászlik bennünk valami sokszázados bú, melyet nem lehet sem eltitkolni, sem bevallani. Magányban élni, ahol kusza árnyak bús tündérekként föl-föl sírdogálnak, s szálaiból a fájó képzeletnek, fekete fényű fátylat szövögetnek, és bút, és gyászt, és sejtést egybeszőve ráterítik a titkos jövendőre. Rabmódra húzni idegen igát, álmodva rólad büszke messzi cél, s meg-megpihenve a múlt emlékinél, kergetni téged csalfa déli báb. Csalódni mindig, soha célt nem érve, s a szívünkben már apadozait, rátakargatni sorsunk száz sebére, önámításunk oldussonjait. Én népem, múltba vagy jövőbe néz, magyarnak lenni oly bús, oly nehéz. De túl minden bún, minden szenvedésen, önérzetünket nem feledve mégsem, nagy szívvel, melyben nem apad a hűség, magyarnak lenni büszke gyönyörűség, magyarnak lenni nagy szent akarat, mely itt reszket a Kárpátok alatt. Ha küszködőn, ha szenvedőn, ha sírva, viselni sorsunk, ahogy megvan írva. Lelkünkbe szívva magyar földünk lelkét, vérünkbe oltva ősök honszerelmét, féltőn borulni minden magyar rögre, s hozzátapadni örökké.